Sziasztok, szép estét minden magyarnak, határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával, és akkor kezdjük is. Ugyebár a Mester3-ossal lájkoljatok, osszátok meg a videót, illetve iratkozzatok is fel a csatornára. A videók alatt találjátok, hogy hol kezdődik a Bitcoin, az ajtók a hírek, hogy ne kelljen tekergetni, illetve hozzátettem most a kripto alapokat is, itt találjátok a lejátszási listába az alapokat. Ezt mindenkinek ajánlom, hogy szépen lassan nézegesse végig, aki még új a kriptovaluták terén vagy világában, és akkor haladjunk is tovább az árdiagram elemzésémet ezen a linken keresztül éritek el, hogyha olyan még részletesebb információkra vagytok kíváncsiak, amiket az esti írólóban nem tudok elmondani, azt a kriptodás linkeken megtaláljátok, illetve aki még egy kriptovalutát szeretne vásárolni, de még nem regisztrált egyetlen váltóra sem, az itt talál kettő linket, illetve plusz segédletet hozzá. Zárásképp pedig, aki fizikai pénztárcára szeretné áttenni a kriptóját, az a Ledger Nano X-el kapcsolatba talál itt segéd videókat. Köszönet érte Gábor bányájának. És akkor csapjunk is a lovak közé, nézzük első körbe. Bitcoin megütötte ugyebár a 60 ezeret tegnap, most egy kicsit hát minimálisan jön vissza ilyen 1000 dollárt vagy ilyesmit. De nem bírják, nincs itt komolyabb sort, ahhoz azért durván ki kéne törnie, csak lájtosan visszatért a sárga trendzónának az aljára, meg a kék trendzónának is, hát pont itt van ugyebár a metszet, erről kellene majd felpattannia vissza, az a valószínűbb, mint hogy letörne most így, hogy elértük már a 60 ezret. Úgyhogy olyan nagyobb mozgás nem volt, a tegnapi volt a fontos, hogy a 60 ezer végre meglett, arra már régóta vártunk. És akkor arra várunk még, ugye bár, hogy 68 ezernél van a gyémánt mintázatnak a teteje, illetve a Fibó zónának is az arany metszete 67.868 ezer dollár magasságába, abba az irányba haladunk már hú, lassan egy hete, mióta indult ez. Azt mondja, hogy 8 napja, igen, ó, szép. Na, de akkor igen, haladunk még mindig ebbe az irányba, nézzük meg az aranyat, aztán megyek is tovább a többi sztorira. Hát az arany stagnálgat itt 1720 dollár környékén már egy jó pár napja. A dollár pedig szintén ennél a zónánál, 91,5 dollárnál nagyon stagnál, de hát jön majd a stimulációs csomag, akkor valószínűleg lentebb fog menni az értéke. Na de vissza Bitcoinra, és akkor haladjunk is előre, nézzük a első dolgokat Bitcoinnal kapcsolatban, a stock to float per pill, hogy néz ki, haladunk a 100 000 felé, már majdnem elért a 100-nál lévő lila vonalat, a legfelső pötty, és akkor nézzük is aktuálisan, bár most akkor 59 valamennyinél lesz a legfrissebb, igen, volt itt egy 61 ezres, de a legfrissebb, na, az most 59.500 dollárnál van, még jóval a világoskék vonal fölött vagyunk, tehát világoskék fölött maradunk, akkor 100 ezer augusztusra lesz meg, de ez 463 napos a világoskék, de már 360 napos, 5 naposat is figyelik, az egyéveset, az szerint már akár májusra is felérhetünk 100 ezerre. Haladjunk is tovább, azt mondja, hogy a kifejezésekre mennyien keresnek, jelenleg már megint elmászott, pillanat, ez nem jegyzi meg, ez így furi, vagy újra indult, frissített a gép, de hogy ennyire elfelejtette közben a cuccokat. Azt mondja, hogy volt a nagyobb változás, hát nem, még mindig ez a 40 akár, ó, 39% keres már csak a Bitcoinra, már csak 7% az Ethereumra, meg 8% a kriptóra. Nincs nagy mocorgás most jelenleg, hát aki tudja, hogy van kriptó, az benne van már egy ideje, a újak meg nem nagyon keresgetik, most úgy néz ki. Na de haladjunk is tovább, nézzük a piaci értékeket jelenleg, hogy tartanak, kezdjük az Ethereummal, 3 helyet csökkent, de még mindig benne van a top 50-ben, jelenleg a 48. helyen van az Ethereum, 213 billió dolláros piaci értékkel ezen az aktuálisan 1850 dolláros áron. És akkor nézzük is a top 10-et. A Bitcoin még mindig tartja a 8. helyét, ezzel az 1,1 trillió dolláros piaci értékkel a jelenlegi 59.660 dolláros áron. És akkor haladjunk is tovább, magyar forintban mennyit ér egy Bitcoin? 18 még így is úgyis meg lesz, igen. 18.285.000 forintot ér ma egy darab Bitcoin magyar forintban. És akkor nézzük is a top 10-et. Azt mondja, hogy egy frissítés.
Első helyen a bitcoin, jelenleg 59.600 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában kb. Ugyanitt maradt az ára, az elmúlt egy hét alatt viszont 18%-ot nőtt. Második helyen az Ethereum, jelenleg 1855 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 1%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig 12%-ot nőtt. Harmadik helyen a Binance Coin, jelenleg 265 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 4%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt 12%-ot nőtt. Negyedik helyen a Tether, ő mindig 1 dollár, ötödik helyen a Cardano, jelenleg 1,07 század dollárért kapható, az elmúlt 24 órában 4,5%-ot csökkent, és az elmúlt egy hét alatt is 5%-ot csökkent, mert én is múlt vasárnap reggel vettem 1,1-nél, hogy akkor mondom, jól lent volt az ára, innen majd felmegy, de nem nagyon mocorog az adana, mindegy, majd kitérünk mindjárt erre is részletesebben, megnézzük az árdiagramot. Hatodik helyen a Polkadot, jelenleg 36,5 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 2,5%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig 5,5%-ot nőtt. Hetedik helyen az XRP, ma is van megint negatív hír az XRP-vel kapcsolatban, mehetne már kifelé a top 10-ből, vagy meglátjuk, ugyebár USA-ban nagyon ellene mennek, USA-nak a tőzsdefelügyelete pereskedik az XRP-vel, távol keleten még azért használják az XRP-t elég szépen, de mindegy, meglátjuk, jelenleg az XRP 0,44 század dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 3,5%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig 4,5%-ot csökkent. 8. helyen a Uniswap, jelenleg 31 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 5%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig körülbelül ugyanott maradt az ára, ahol eddig volt. 9. helyen a Litecoin, jelenleg 216 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 5%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig 16%-ot nőtt. 10. helyen a Chainlink, jelenleg 29 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 5%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig 3%-ot nőtt. Hát igen, én is 27 körül vettem, vagy hogy még múlt vasárnap. 11. helyen a Bitcoin Cash, jelenleg 564 dolláros áron kapható, az elmúlt 24 órában 5%-ot csökkent, az elmúlt egy hét alatt pedig 10%-ot nőtt. És akkor haladjunk is a kriptók felé, kinéztem megint egy párat, kezdek is ezzel az altokkal, illetve... Na nézzük, a Chiliz, tehát látszik itt a Chiliz. Róma, mik vannak itt? FC-ba... Hú, ez nem is tudom, Barcelona, Bayern München, talán nekik van ez a színük, nem vagyok nagy focis, de UFC, a amerikai ketrec harc, mik vannak még itt, de nem is várom végig, még ez végig pörög, ezt nem lehetett ugye bár tegnap látni, rendesen valamiért nem jöttek fel az ikonok vagy a logók. Itt jön már, jaj, na mindegy, de akkor nézem is, Navi az meg számítógépes játékokat, digitális cég, számítógépes csapata van, ez az amaz, de megyek bele, és akkor mutatom a Chilizről részletesebben, amit akartam, mert itt van szépen a felsorolás. Ott jött már az AC Milan, de nem is az a lényeg, hanem a Chiliz kivel van kapcsolatban. A világ foci csapatai és elektronikus sport csapatai közül az FC Barcelonával, a Juventusszal, Paris Saint-Germainnel, Atletico Madriddal, AS Rómával, Galatasaray-jal, a OG-vel, Team Heretic-kel, UFC-vel, Apollo Limassol-lal, Trabzonsporral, BSC Young Boys, és még így sorolhatnám, van itt egy Basquiat, mindenféle csapatok vannak, AC Milan itt még a végén, tehát rengeteg, leginkább focira, de mindenféle sport irányába próbál terjeszkedni, a Chiliz azért is nőjen szépen az ára, úgyhogy Chilizről ezt meg akartam már mutatni mindenképp napok óta, most is szépet jön. És akkor van a Decentraland, van a Mana. A Mana az megint nagyon szépet jön majd itt, vagy lehet, hogy úgy mutatom, hogy oké, menjünk így, haladjunk így. És akkor nézzük is sorba, a Bitcoin bemutattam, nézzük az Ethereumot jelenleg, a két zónája között mocorog. Innen megint nem bírták ez alá se lehúzni, ne is tudják, fel kéne már menni a lilába, ideje lenne. De most vannak gondok, ugyebár sok fejlesztésre várnak, ne legyen olyan magas a gázdíj, ez az amaz. Úgyhogy most gondolkozik a kettő zóna közül között az Ethereum, hogy milyen irányba haladjon. Itt az Ada, aki főj, hát nem. Nem akar kilőni, kíváncsi. Hát nem sokat mindent van. A padlón vánszorog már napok óta, hetek óta az Ada. Két hete kb. Vagy egy hete a padlón, egy hete meg elindult lefelé, az utóbbi hét meg tényleg a padlón vánszorog. Na nézzük a dotot, polkadot, ő szépen benne van a lila trend zónájában, kicsit még közele is az aljához most, de nem igazán lép ebből, aki tartja ezt a lila trendet, ezt a több hónapos trendet. Nézzük a Binance Coint, a Binance Coin, ő pedig a narancssárga trendjét tartja, igen ez még
Hát azt mondja, hogy február 5-e, március, még maradjon narancssárga, majd ha már 2 hónapos lesz, annyi, hogy esetleg a vastagságát felviszem 3 pixelesre, mert azért ez már 1 hónapos trend, de ha majd több hónapos lesz, akkor váltom csak át lilába. Oké, és akkor nézzük is tovább. Ő is most az alján van a trendzónájának, innen felfelé kéne mennie. Engine coin, az engine coin, hopp, vissza kell váltani kicsibe. Jaj, de nagyon szépen kijött innen az engine, berajzoltam már egy háromszöget neki, hogy lehet, hogy ott letört volna, vagy valami, de szépen megindult felfelé, visszajött ő is. Hát melyik sárga trendzónát nézzük, kb. Neki is több van már, egy vékony csík, ami a Bitcoin is haladt, egy vékony, meg alá tettem egy másikat, ahol meg az alja ameddig. De aztán megint furán mozog, mert itt megint kintebb jött. Hát nem tudom, majd lehet, hogy átrajzolgatom este vagy a napokban a vonalakat, de most elég szépen kitört megint az engine, 11%-ot jött a mai nap folyamán. És akkor nézzük, a mana a következő, amit mondok, mert 20%-ot jött ma is a mana, és itt volt érdemes, úgy látszik, 0,9-nél venni, ő is kicsi, még egy dollárt se ért, 300 forintot se ért ez a coin, és nagyon jön fel az utóbbi napokba. Itt 900-nál lett volna érdemes, csak későn néztem meg én is, most megy fel már az 1 dollár fölé szépen. És a mana, igen, és akkor a manáról mutatom, hogy a mana ők a Decentraland, egy digitális világot építenek végül is, partnereket úgy nem találtam, hogy nagyon partnereik lennének, lehet, hogy maguktól külön építik ezt az egészet, mindenféle dolgokat lehet építeni itt benne, meg létrehozni, meg ruhákat, digitális vagyontárgyakat úgymond, ezeket lehet cserélgetni, kriptovalutáért, stb. A játékon belül. És Our Picks, hogy ők miket választanak, vannak itt mindenféle plázák, ezeket nyomják leginkább, hogy plázákba itt-ottam ott lehet mindenfélét vásárolni, kriptóért, ilyen digitális dolgokat. Úgyhogy ők ilyeneket csinálnak, van valami versenyes játékok is, ilyen autóversenyes bigyó, ahogy nézem. De digitális világgá kezdenek válni, volt most egy technológiai fejlesztésük 4 nappal ezelőtt, és annyi, hogy itt nem láttam konkrétan, hogy kikkel vannak partnerségben, de ettől függetlenül nagyon szépen nőnek. Úgyhogy nem gyenge nézni, jaj, ez már a Terra Nova. De manát szerintem én is most már tényleg nem megyek bele, már nem fogok ilyeneket, hogy azért adát meg dotot már nem fogok eladni, hogy kisebb coinokat vegyek, amik nagyon húznak, de a következő havi fizuból majd valószínű, hogy manába is fogok én is pakolni. Illetve várjunk csak, hol a mana, itt lehet, hát mindjárt rákeresek, hogy hanyadik helyen van, mert ő is valahogy a, na mindegy, Ctrl F, mana 55. helyen van jelenleg, itt van az engine is a környékén, meg a matik is az 50. helyen vannak ők, és akkor a mana is, hú, 187%-ot jött az elmúlt hét alatt, elmúlt 24 órában meg 32-t, nagyon megy fel a mana, úgyhogy én nem tudok menni, de akár ajánlom nektek, hogy érdemes helyettem is akár vegyetek itt 1 dollár környékén, mert valószínű, hogy innen komált itt az 1 dollár, de igen, nem tudom, itt lesz-e még benne korrekció. Most elég sokat megállt, korrigált itt az 1 dollár környékén, egész sokat témfergett egy pár napig, úgyhogy most úgy néz ki, hogy felfelé megy megint. De meglátjuk, hogy innen lesz-e korrekció. Hát egy ilyen 1 dollár környékén szerintem mindenképp érdemes, meg nagyon húz fel. Most is, ahogy egész piac piros a nagy coinoknak, ezek a kicsik olyan zöldek szépen még ma is, hogy valami hihetetlen. Úgyhogy még be se rajzoltam, de manát is behoztam már a képbe, illetve mutatni akartam, hogy miről szól a mana, mert érdemes rá szerintem figyelni. Nézzük tovább, Cheesy, vagyis Chili's, ugyebár a Chili's-ünk már megint szépet jött, már 0,7 dollárnál tart, itt volt a 0,25, amikor mondtam, hogy itt az ajba érdemes feszegetni, de itt még megint 0,6 környékén is érdemes volt, mert innen most megint baktat szépen felfelé, ahogy nézem. Haladjunk is tovább, a tetát azt mondtam, igen, hogy a videó streamelésre megy rá, és a kihasználatlan számítógépeknek az erőforrását próbálja használni, hogy ne vészen kárba, és ebbe az irányba mozog, digitális streamelés. Na jó, mert 6,69-ért vettem a tetát, a fueljét, a teta fuelt, a teta benzint, azt meg 0,39-ért, az is mindjárt feljön az originál árára, hogy az eredeti algoritmusnak megnőtt az értéke. Úgyhogy a teta is szépen zöldbe van ma. Annak ellenére, hogy ez egész nagy piac, az piros. Nézzük a Uniswap, ha visszaváltok napiban, mert ő azért komolyabb coin. Azt mondja, hogy ja, meg az autót visszateszem. Hát itt a közepén van a trendzónájának, fene tudja, hogy fel vagy lefelé fog menni. Nézzük is tovább. Chainlink, ő az aljának van a zónájánál, innen valószínű, hogy felfelé
Hát zóna alján van, érdemes itt venni, aki chainlinket akar, valószínű, mert inkább innen már valószínű csak felfelé fog menni. Na de túl ragoztam, nézzük is tovább. Nézzük a matikot, ú, a matik az most izé csúnyába jön lefelé, azon gondolkozok, hogy lehet, hogy lente fogom, új mintázatot kell majd berajzolni neki, mert ez itt nagyon szépen hosszú órákon, vagy talán másfél napig is tartotta ezt a 0,4-0,41 század dolláros árat, de most már nagyon lekacsingatott, illetve berajzoltam neki egy másik, egy izé lefelé menő csatornát, mert úgy látszik, ebben mozog már egy jó pár napja, úgyhogy jön vissza. Én itt vettem, amikor kitört a sárga zóna fölül, mert ő is egy hosszabb történet, a matik azért azt mondja, hogy mióta február óta, hát igen, egy bő hónapja jön ő is, tehát itt kitört, én itt vettem, és akkor most jöveget vissza, hát szerintem a maximum az lehet, hogy eljön idáig, és akkor innen meg megint húz fel, de most elég leszálló ágban van, egy korrekció jött a matikra, de azért attól függetlenül szépeket jött, hát csak itt, amikor kitört, akkor hozott egy nap alatt 42%-ot, hát hogy most visszaesett 10-et, oké, akkor még mindig 30% plusz. Na de nézzük is tovább, Kusama és a trend zónájának a közepébe van, nem tudni, hogy lefelé vagy felfelé fog menni, olyan nagyobb jel nincs benne, meg mintázat se egyelőre. A H-bárt is felvettem, még nem rajzoltam, jó ide minden gyertyája az utóbbi napokban zöld a H-bárnak. A H-bár nagyon érdemes figyelni, az teljesen az egész blokkláncnak még egy új szintű, új generációs fejlesztése, teljesen új szintre akarják vinni az egész blokklánc technológiát. Erről is van videó a kriptodán, mutatok majd másról is egyébként, úgyhogy ezt is meg lehet találni. Még nem rajzoltam be, de H-bárt is szerintem következő fizuból érdemes lesz, illetve látjuk, hogy ő is a full piros napba olyan zöldet hozott, hogy 26%-ba van. És akkor itt van a következő, a van, igen, a van, ő, micsoda, ő a Harmony, és 0,07 olyan olcsó, hogy fú, még 30-25 forint, vagy ilyenek, és 45%-ot jött ma ő is. Azt mondja, hogy a Harmony, ő mit is csinál, Platform Enterprise Scaling, ja igen, ők is ilyenekkel vannak kapcsolatban, hogy a Binance-el, Huobi-val, a legnagyobb váltókkal, VasiriX-el, a Ledger-rel, a NanoX-el, a pénztárcával, és nagyon, nagyon érdekes komolyabb cégekkel, úgyhogy valószínű, hogy a Harmonyba is érdekes. Ő is technológiai fejlesztés, azért rajzoltam itt kékkel, mert Blokklánc technológiai fejlesztés, és nagyon jön, nagyon, nagyon hozza itt a pluszokat az elmúlt napokban, úgyhogy Harmonyba is akár érdemes. Remélem még megvárja a 0,1-et, vagy át nem, azért ne, vagy jobban fog ez nőni, mint hogy a Fizut megvárnák itt izé 2 hétig, vagy 3 hétig. Na de, Bencer, a van, a Harmony, berajzoltam őt is, és akkor mutattam is, hogy Harmony ő miket csinál, ez itt mi volt, ez a Terráról van. Oké, és akkor az utcsó, amit behoztam, a Terra Luna, ők meg megint ők, hát végül is a Tether meg az USDC stabil egység coint, egységérmét akarnak ők is létrehozni, vagy stabil kriptót, stabil érmét, egység kriptót. Ami egy dollárt ér, és az UST az nekik az egység kriptójuk, azt mondja, hogy UST, és akkor ezt lehet váltogatni. Na most ez mi? Nem az, hanem UST. Itt az, ott van Terra UST, és igen, mindig egy dollárt ér a Terra UST is, de nagyon el van ő azért még maradva, a piaci értéke 1 billió dollár, a Terrának, a egység kriptójának, USA dollárának, és 50 millió a forgalom napi szinten, meg 1 billió a piaci érték. Na most ezzel szembe a Tether azért, hú, nem 50 millió, hanem 90 billió a napi forgalom, tehát 2000-szer akkora a Tether, mint a Harmoninak, vagy mi, nem, a Terra Novának a dollárja, illetve nem 1 billió, hanem 38 billió, 38-szor akkora a piaci értéke is a Tethernek, meg az USD, az amerikaiaknak a amerikai coinnak is, ami 1 dolláros, annak is sokkal nagyobb. Úgyhogy elég aprócska ez a Terra Luna, de nagyon, nagyon komolyan jön fel. Úgyhogy meg sok komoly céggel van kapcsolatban. Úgyhogy valószínű, bele is érdemes majd fektetni. Van itt hozzá videó is, lehet találni a neten, egy 3 perceset itt elmagyarázzák. Végül is az a lényeg, hogy van a Terra Luna, a lunájukat azt váltják be dollárra, és akkor így működik az egész oda-vissza a nagy púlok medencékbe, itt most nem is ragadnék le, USA dollár, ők is egység kriptót csinálnak, vagy stabil kriptót. És akkor jó, haladok is tovább, itt volt a Lunár, bemutattam, ő is jött ma azért egy 8%-ot,
És akkor nézzük még meg a végét. Dogecoin, hát már felment 0,06-ra, megint kicsit stagnálgat, nincsenek olyan nagy mozgások a dogiba. Nézzük a Bitcoin Cash-t, Bitcoin Cash, hát felment, de most megint jöveget vissza. Nagyon szereti ezt az alját ennek a csatornának, nagyon ritkán mozdul ki komolyabban. Nézzük a BAT tokent, ő meg a tetejét, a teteje felé nagyon mocorog a csatornának, nem nagyon tudják 0,8-tól vagy 0,75-től, 0,75-től lentebb vinni az utóbbi időben, ahogy nézem. Nem is baj, mert így meg nekem is már ez egy fél BAT tokenem összegyűlt, úgyhogy kb. Nem is látom a reklámokat, amiket feldobál, de már egy fél BAT token az lassan 300 vagy 250 forint, vagy 125 forint egy hét alatt, mert pont egy hetet tettem fel a böngészőt. Úgyhogy kb. 500 forintot még Magyarországon is, USA-ba sokkal többet hozott, 1000 forintokat, több 1000 forintot hoz havonta. Európai Unióban, Magyarországon még nincs annyi reklámjuk, de így is egy 500 forintot havonta úgy hoz, hogy semmit nem kell vele csinálni. És ha nő az ára, akkor meg majd még többet fog hozni. Na, de nézzük tovább, a Litecoin van még itt, a Litecoin kitört, de most megint elindult visszafelé, meglátjuk mi lesz, belőle új nagyobb mintázat nincs jelenleg. Nagyon széthúz itt is, ahogy akartam behúzni a vonalakat, nem lehet még egy normál csatornát sem, mert terpeszt az egész. Így, na mindegy, húj, de nem lett egyenes, de mindegy. Terpeszt szét a francba, úgy fura. Hogy megy a Litecoin, nem vagyok nagy Litecoin fan, de azért aki... A Litecoin is a Bitcoinnak az egyik ága, Bitcoinból származtatták, onnan jött létre. Ma az egyik cikkben lesz, hogy olyan bányászgépeket akarnak fejleszteni, ami Litecoinra lesz kifejezetten optimalizálva, és 60-70%-kal kevesebb áramot fog fogyasztani, mint a hagyományos bányászgépek, úgyhogy az nagyon érdekes cikk lesz. Na, haladok is. Egyébként nekem nem tetszik a Litecoin, meg főleg, hogy ezüst, meg olyan fakó, meg stb., de ezek már személyes, szubjektív dolgok, nyugodtan lehet attól Litecoint venni. Azt mondja, hogy na, ZKS, mi a duplán nyomtam, vagy mi ezzel a probléma most? Jaj, hogy annyira, ezt nem értem. Mi ez a ZKS, te honnan kerültél ide? Valamiért betettem, egy cikk miatt valamiért a ZKS, de hát ez mi ez a kis bigyó, hát ez kb. Nem is létezik, ez mikor jött meg, mióta létezik, azóta is lefelé megy. Júj, hát ezt nagyon beteszem a végére, mert ezt lehet, hogy ki is törlöm, ez a ZKS, hogyha úristen. Na és akkor az INI, hát az meg még mindig semmit nem csinál kb. Megvárom ezt a pár napot, aztán már inkább törjön lefelé, aztán kitörlöm a francba, vannak itt sokkal komolyabb coinok, ugyebár Engine Coin, a Chazy vagy Chili's, a Teta, illetve most a Mana is nagyon jön, a Hábár is, a Hedera is jön, illetve a Van, a Harmoninak a Vanja, igen, meg még a Luna Terra is jött egy 10%-ot ma. Na de haladjunk is tovább, és akkor azt mondja, hogy igen, kriptókat, altokat átnéztük, nézzük is tovább, mi minden van még itt. Igen, és akkor amit találtam, kriptodál jönnek az új hírek. Egyszer Ethereum-mal kapcsolatban van egy olyan hír, hogy április 14-ére lesz a fő hálózatnak a fejlesztése, most már oldalákat egy-két részét tesztelgetik az újításnak. Április 14-re várható a... Tényleges, amikor minden frissítést végrehajtanak, amit terveztek erre az időszakra, az Ethereum-mal kapcsolatban, úgyhogy április 14-ét érdemes lesz figyelni. És van még egy cikk, amit akartam, vagyis egy videó, amit akartam mutatni a kriptodáról, mert gyűlnek, már készülnek az altcoin videók, és itt például a Polkadotról találtok egy rövid bemutatót a videók közt, és egy 3-5 percben el is van szépen itt magyarázva, hogy a Polkadot az hogy működik és mit csinál. Úgyhogy ezt is ajánlom, hogy nézzétek meg, aki Polkadottal kapcsolatban részletesebb információkra kíváncsi. Nézzünk egy kis bányászást, aztán hogy jöjjenek a hírek. Azt mondja, hogy S19-es ASIC nagygép 110 terahash-es jelenleg $35 profitot termel napi szinten magyar áramárak mellett, és egy 3080-as videókártya, hát ő $9, 10-ről kicsit visszajött, de $9 profitot még mindig termel magyar áramárak mellett napi szinten. És akkor nézzük a híreket. Első hír, hú, ez erős volt, még kicsit nekem is nem olyan ástam bele ezekbe a témákba, de most próbáltam magamévá tenni, meglátjuk, hogy mennyire sikerült. Az a lényeg, hogy a kripto vagyontárgyak és a DeFi applikációk, a decentralizált pénzügyek, ugyebár be lehet tenni kamatoztatni a pénzét az embernek, okos szerződéseket lehet kötni a DeFi-on keresztül és a többi, azok akár éves 400%-os hozamot is hozhatnak. De ez azért nem teljesen, majd mindjárt ki is térek rá, megyek bele részletekbe. Ilyen nagy merencékbe mindenki a kis pénzét belecsorgatja, ami van, és akkor, hogyha több 10 000 ember belecsorgatja a pénzét, akkor
kialakul egy nagy medence, amiből aztán tudnak fejleszteni a fejlesztők, és akkor mindenki nyereségesen visszakapja a részét a végén. Ez a lényege úgymond ezeknek a medencéknek. És miközben, pillanat, mielőtt elkezdem egy technikai szünet, szóval, miközben a kriptovaluta piacok vörösen izzanak, és hatalmas szinten nő az értékük, az igény adott kripto vagy vagyontárgyak irányába, és a likviditás, hogy támogatják a fejlesztéseket, startup cégeket, jobbról-balról kriptóval, az masszív szinten megnövekedett. Ezzel egy időben igen, sokan vadásznak kolosszális yieldekre, kolosszális megtérülésekre is, ugyebár én is azért nézegetem, hogy amikor még pirosban van a teljes piac, a nagy kriptóknak a piaca, akkor is van egy pár pici, 3-5, akik úgy jönnek, attól függetlenül is, még akár 8 is, akik ettől függetlenül simán zöldben vannak is. A piaci mozgásoktól függetlenül húz fel az áruk, mint a szél. És akkor azt mondja, hogy igen, sokan figyelik ezeket, és ezekben a napokban a decentralizált, vagy manapság a decentralizált szétosztott pénzügyek, decentralizált pénzügyi applikációk egy olyan 100-400%-os hozamot is mondanak egy évre, de mindjárt meglátjuk, hogy ez nem garantált. Hát visszafelé már nem sárgáztam be, mert mindegy, hosszú volt a cikk. Na de ami a lényeg? Nőnek ezek a medencék, egyre több ilyen támogatják, pakolják be a kriptójuknak egy részét, támogatnak startupokat ezekből a medencékből. A decentralizált pénzügyeknek a piaca jelenleg 46 billió dollár van a decentralizált pénzügyekben, a kriptotérben, miközben a digitális valuták, mint például a Bitcoin és az Ethereum, és több más kriptovaluta is jelentős növekedést mutat. Az emberek még mindig keresik a... Hát igen, még ettől függetlenül így is ezekbe a merencékbe tolják be a pénzeket, hogy még többet ki tudjanak akár venni. És akkor látunk is itt DeFi applikációkat, például a BadgerDAO-t itt balról jobbra, a Kyber Network, Uniswap, Demex, Curve FI, Balancer, SushiSwap, vagyis a SushiSwap is még itt a végén. De nézzük is tovább, a SwitchAO-nak van egy decentralizált váltója, és ők is ezen a Demexen keresztül, itt van a Demex, és olyan hozamokat ígérnek, hogy a Neo Ethereum váltó derivatíva, mert ez megint nem létezik, itt van egy Neo, meg egy Ethereum, a kettő ez olyan, mintha forint dollár, nincs olyan papírpénz, hogy forint dollár, ez csak egy derivatíva, de kitalálták, hogy akkor ezzel a kereskedő pár, úgymond ezzel a kettővel, ahogy egymáson keresztül kereskednek, hogyha valaki ebbe ezt a kettőt befekteti, egyikből is beletesz Neo-ból 50%-ot, meg az Ethereum-ból is, akkor év végére várhatóan 230%-os hozamot kaphat ezért, vagyis kamatot kaphat rá, de ez folyamatosan változik, ez a kamat, meg ez a hozam. Mi van még itt? A SwitchAO, na mindegy, majd mindjárt kitérek rá, és akkor igen, Demexen keresztül SwitchAO, itt mondják is ezeket a 228%, meg 113, meg 100%, ez az amaz, van még egy pár ilyen 100%, meg 80-60, USDC, Ethereum, az például az amerikaiaknak a dollára, és akkor az, ha Ethereumba ebbe a pár fekt az ember 60%-ot hozhat. Na de amit mondanak, ami fontos, hogy ezek decentralizáltak, tehát nincs központosítva, nincs egy kézbe egyik se, és non-custodial, pénztárcákkal kell összekötni őket. Például a Metamask pénztárcájával, vagy Ledger pénztárcával is össze lehet kötni, és nem kell megadni a privát kulcsot, tehát nem veszik el az embertől a kriptóját, és akkor majd vagy visszaadják, vagy nem, hanem csak egy kapcsolatot kell felállítani, de az embernél marad a Ledger pénztárca. Annyi, hogy még egy plusz kódot talán valamit meg kell jegyezni, amivel hozzákapcsolódik ehhez a SwitchAO-hoz, vagy Demexhez, úgyhogy kicsit körülményesebb a sztori. De ez a lényeg, hogy pénztárcáról lehet rákapcsolódni. Az egyik hátulütője a Demexnek azok a magas Ethereum díjak, mert Ethereumra alapul ez a decentralizált pénzügyek a Demexnél. És hogy bele is kell tenni valamennyi pénzt, valamennyi tranzakciót kell utalni a pénztárcáról erre a Demexes váltóra, hogy utána be lehessen tenni ezeket a pénzeket kamatozni.
És persze figyelmeztetik az embereket, hogy ezek csak számítások, itt mondjuk nem tudom, még 390% volt valamikor, amikor ezt itt mutatták, de most már csak 200%, tehát ezek úgy ugrálnak, ezek a 200-300%-ot adnak, hogy az azért nem garancia, és le is írják, itt van a csillagozott aprós betűs részben, hogy ezek csak úgy, hát számítások, súlyozgatnak, tervezgetnek, hogy valószínű ennyi lesz, de ez bármikor megváltozhat, semmi garancia nincs rá, hogy ők ennyi kamatot fognak egy év múlva tényleg adni rá. Úgyhogy ezzel azért ilyen szempontból vigyázni kell, nem tudom. Én azért nem nagyon tennék ebbe, de ez is egy lehetőség, és nagy hozamokat ígér, de óvatosan, nagyon óvatosan, és csak kis részét a kriptótoknak, ha ebbe akartok belevágni szerintem. Igen, és akkor hozzá kell kapcsolódni az adott medencéhez a pénztárcával, és akkor azt kell figyelni, hogy mennyi, mert hogy mondjuk 50-50-be kell, akkor az egyik kriptóból is, ami a két oldalt van, 50-et kell betenni a másikból is, de van olyan is, hogy mondjuk 80-20-at, és akkor 80 Ethereumot, meg 20 SVTH-t, úgyhogy ezt figyelni kell, hogy így kell feltölteni, és utána indul akkor a kamatozás. És nem kell elkötelezni semmi időtartam mellett magát az embernek, tehát ma beteszi már, vagy beteszi már egy óra múlva elvileg kiveheti, nem próbáltam, de gondolom, mert nincs írva, hogy akár egy napig, vagy bármi, le kéne kötni a pénzét, vagy kötelező jelleg egy évvel, évre le kéne kötni a pénzét az embernek, a kriptóját. De mondják, hogy ha mondjuk 30 napra elkötelezi magát az ember, hogy 30 napig tényleg nem is veszi ki, akkor magasabb hozamot ajánlanak, ők is magasabb hozamot lehet érte kapni. Jelenleg ezekkel a párokkal lehet kereskedni, az Ethereum, USDC, NEO, SVTH, BW, BTC, tök mindegy, Cernex és több mással. Habár olyanok is vannak, olyan párok is vannak, ami meg nulla hozamot adnak, mert azzal végül is nem is kereskednek, úgyhogy de nem ad rá semmi hozamot. Úgyhogy nagyon változóak ezek a hozamok, ezek azért nagyon magasak, ezzel nem árt vigyázni. Van a Badgernek a DAO-ja, hát lehet, hogy bele se kéne nagyon mennem ezekbe, mert itt végigolvastam, meg hosszú cikk volt, meg a DeFi most utóbbi időben elkezdem figyelgetni én is. Na, de mindegy, egy kicsit menjek bele, Badgernek van a DAO-ja, az egy Bitcoin központú DeFi felület, és a natív tokenjük van, ez a DIG, de ahogy néztem, minden a DIG-re épül kb. Nem sok minden van ettől függetlenül. Ja igen, ez volt a Demex, meg a Switchero, de a Switchero is itt feljött, aztán meg ezért visszaesett tavaly ősszel, ő már ezért tök magasra feljött, most meg visszaesett az ára, most megint megyeget fel, de azért ez gyanús, furi nekem. Ez volt az előző, a mostani pedig ez a jaj, már majdnem hódot mondtam, de bűzös, borzos, vagy mi ez a Badger, na mindegy, nekik van a DIG-jük, arra adnak is 130%-ot, meg itt is a DIG-re, hogyha wrapped bitcoint a DIG-re kötnek, akkor 180. De hát furcsa, itt is megint a DIG-re adnak sokat a sajátjukra. Hát érdekes, fura ez az oldal is. Lehet, hogy mondjuk annyi, hogy van náluk azért $1,5 billió már begyűjtöttek. Ja, és akkor a Badger hogy megy? A Badger is az, hogy feljött most kicsit, meg megy vissza $80, nem is egy olcsó dolog. Most jelenleg olyan 40 akárhány dollárnál, van $43, $47, úgyhogy hát érdekes, túl nagyok nekem, szerintem túl nagyoknak tűnnek, kicsit izé vigyáznék ezekkel a hozamokkal, amik ide vannak írva, na mindegy, a Badger az Bitcoin alapú, a másik az Ethereum alapú volt, SushiSwap-pal, Uniswap-pal, Curve FI-jel is össze lehet kötni ezt a Badger-t. Ők is ajánlgatnak 100%-okat, meg mindenféle 180%-os megtérüléseket. És ahogy a többi ilyen medence is, ők se ígérnek semmit arra, hogy hány százalék lesz az éves hozam a végén. És még a legvégéről gyorsan annyit elmondok, hogy van még többféle decentralizált pénzügyi applikáció is, mint például a SushiSwap, Uniswap, Curve Balancer, Bancor, Kyber Network, és több, ami igen, amilyen magasabb hozamokat ajánl még a kriptókra, hogyha beteszi az ember, és akkor plusz kamatot ad rá nekik. És néhány ezek közül elég confusing, megzavaró, összezavaró lehet, hogy hogy kell őket használni első körben. Engem is hiába olvastam végig ezt a cikket, valami képem lett róla, de nem mondanám, hogy tisztán látom, hogy hogy működik ez az egész, aki akarja nézzen után, de én azért ezzel inkább vigyáznék a stékelés, az biztosabbnak tűnik, mint ez a történet. Túl magasak a kamatok, túl irreálisnak tűnnek. És akkor az Ethereum tranzakciós díjak is valami hatalmasak, vagy nagyon magasak, és egy magánszemély számára jaj, és igen, és például a Uniswapon keresztül, ha egy tranzakciót elindít az ember, de meg se, végül is meg se valósul a tranzakció, nem jön létre,
vagy cancel-öli, mert már ajánlára nem tudja venni, mert elszállt az ára, és akkor cancel-ölni kell a vásárlást, le kell mondania. Attól függetlenül ki kell fizetnie még a tranzakciós díjat is, a gázdíjat, az Ethereum díjat, úgyhogy ó, még egy negatívum mellett. De ettől függetlenül, hogy ilyen, hogy hívják már, kátyúk vannak, meg ingoványos az út, az Ethereum díjat kell fizetni, meg minden egyéb, attól függetlenül a megtérülés az nagyon jelentős, mondanak itt 100 meg akár 200%-okat is. És ezek a megtérülések, ezek az éves hozamok, amelyet ezek a decentralizált medencék nyújtanak, azok egy újabb koporsó szöget jelentenek a hagyományos pénzügyi rendszernek. Ugyebár nem a bankba fogja betenni az ember a pénzét 0,5% egy fél százalékos éves kamatért, hát beteszi ilyenekbe, vagy stékelni, ami hoz egy biztos, tudom is, 5%-ot, plusz-minusz pár százalékot, vagy ilyen decentralizált poolba, ami meg akár több 100%-ot is hozhat. Jó, belengedték itt a 400%-kal, annyi kb. Nem is volt egyiknél se, inkább olyan 100-200%-ok, meg 300 ideig óráig, de már az sincs most. Na mindegy, jó, ezt is nézzük tovább. Egy kimutatás azt mutatja, hogy a 72%-a a akkreditált befektetőknek, majd az is lesz, hogy kit számítanak ők akkreditált befektetőknek, ők azt tervezik, hogy decentralizált pénzügyekbe fognak befektetni 2021-ben még többen, és a válaszadók 78%-a már bitcoinba már be is fektetett. A Xengöl szerint, a Xengöl azt néztem, hogy ő valami kriptováltó lehet, vagy ilyesmi. Jó, itt van egy cikk róluk, de valamilyen ilyen váltós applikációnak tűnik. Az a lényeg, hogy ők csinálták a felmérést, és akkor lesz majd, hogy milyen felmérés, de nem találtam meg amúgy aszeddesen őket, na mindegy. Pillanat. De ők megkérdeztek már 380 befektetőt, és lehet, előre szaladok egy kicsit, kik ezek az akkreditált befektetők. Igen, a válaszadók, ez a 380 válaszadó, ők az USA tőzsde felügyeletének az 501-es törvénye szerint olyan emberek, akiknek minimum 120 ezer dollár az éves bevétele, a 71%-át ők teszik ki a válaszadóknak, illetve olyanok, akinek máshonnan van még 300 ezer dolláros bevétele, ők teszik ki a maradék 29%-ot. És akkor az ő válaszolóikat nézegetjük. Azt mondják, hogy ebből a 380 válaszadóból 67%-ának már van fogalma arról, hogy mik azok a decentralizált pénzügyek, a DeFi-ról. És a 72%-uk azt mondta, hogy nagyon valószínű, hogy DeFi startupokba vagy DeFi cégekbe fognak belefektetni az elkövetkezendő 12 hónapban. És csak 17,5%-uk mondta azt, hogy csak nem túl valószínű, csak egy kicsit valószínű, hogy be fognak fektetni DeFi-ba. Tehát nagyon jó ez a szám, a 72%-uk a nagyja az embereknek, be akar DeFi-ba is fektetni. A megkérdezett befektetők úgy látják, hogy a bitcoin az még mindig egy értékmegőrzési forma, magas megtérülési, magas hozamokkal, akár rövid távú befektetésként, akár hosszú távú befektetésként. Viszont a válaszadók 78%-a azt is gondolja, hogy a törvények még nagyon gyerekcipőbe járnak, több törvényt kell hozni, meg jobban kell informálni a befektetőket az egészről, hogy mi is ez az egész, ami zajlik itt, hogy működik a DeFi. A bitcoin marad még mindig a top választás a jövőbeni megtérülésekre, még mindig első körre a bitcoinbe fektet mindenki, nekem is ugyebár bitcoinban van 88%-a portfóliumnak, csak 12%, meg 3% Ethereumban, de a maradék tudom is én 9%-ot azt tettem bele a többi kisebb kriptóba. Persze most már chiliz, mondjuk már növi ki magát, már az 1%-ból 2% lett kb. Vagy ilyesmi. Na de haladjunk is tovább. Azt mondja, hogy... Igen, a 32%-uk még a bitcoint választaná, de már a 29%-uk ő már Blue Chips részvénybe menne, erről is néztem az Investopedia-n egy kis videót. A Blue Chips részvény az, ami a legnagyobb részvények a tőzsdén, például JP Morgannek a részvénye, Apple-nek a részvénye, Microsoftnak ilyesmik. Ezek a legbiztosabb tőzsdei részvények. De igen, de azért 32% még mindig bitcoinba fektetne. Többen, mint a tőzsdévét a válaszadók közül, de hát ők alapból kriptós embereket kérdeztek meg, akik már kapcsolatban vannak itt a váltóval is. És akkor a közvélemény kutatás az kimutatta, vagy megerősítette azt a hitet is,
hogy nagyon érdeklődőek a befektetők, az akkreditált befektetők a kriptovaluták irányába, a kriptovalutákkal kapcsolatban. Viszont visszatartja őket az, hogy a törvények, a jogszabályok még nagyon el vannak maradva, még nincsenek kiforva minden esetben, sok a csalás, és nincs oktatás, nem hívják fel az embereknek a figyelmét, nincsenek tanítóanyagok arról, az egész iparról, az egész kriptovaluta piacról, meg a decentralizált pénzügyekről, nincsenek elég oktatóanyagok, ezt hiányolják, hát ez tényleg lehet is. És hihetetlenül kritikus, vagy nagyon kritikus az ipar számára, hogy az új befektetők hullámának ezt biztosítani tudja mindezt, amiben most hiányt látnak, mindent, amire az új befektetőknek szüksége van azzal kapcsolatban, hogy garantálni tudják, hogy ők is pozitív tapasztalatokkal fognak belevágni az egészbe, és folytatni fogják a befektetéseiket a kriptovaluták terében. A végét pedig elmondtam. Nézzük is tovább. Norvégia negyedik leggazdagabb embere kriptobányász gépgyártó cégbe fektet, de még milyenbe? Ez a nem gyenge, hogy azt mondja, hogy a norvég billiómos, vagy magyarul milliárdos befektetési alapkezelő, amúgy a 11. hol van, 11. legnagyobb befektetési alapkezelő világszinten, a Forbes magazin szerint is, úgyhogy nem kis emberkékről beszélünk itt, és Ole Andreas Halvorsen, ő... Igen, energia csökkentő, tehát olyan bányász csipeket fognak gyártani ennél a cégnél, aminek sokkal alacsonyabb lesz az energia igénye, mint a hagyományos bányászgépeknek. És igen, Norvégia negyedik leggazdagabb embere ASIC gépekbe, vagy ASIC csipekbe fog belefektetni. Ugyebár applikációs, specifikus, integrált áramkörökbe, az a rövidítése, vagy annak a rövidítése az ASIC, amik 300-500%-kal hatékonyabbak lesznek az aktuális hardvereknél, aktuális csipeknél. És igen, a norvég befektetési alap óriás, belevág a kriptogazdaságba, vagy bemozdult, ő is elindultak ebbe az irányba, a Viking Global Investor, így hívják a társaságokat, ha már részekeljen, akkor vikingek. Ők most, igen, a Harmony Chain-be fektetnek, így hívják a céget. Itt találtam meg amúgy a Harmony Coin, de teljesen más, nincs köze a kettőnek egymáshoz. A Harmony is jó irányba visz, de ők meg a Harmony Chain, és ő tényleg, náluk nem is nagyon találtam kriptót, hogy van-e kriptó, szerintem ők a tőzsdén lesznek fenn. Ja, illetve mondják is, hogy az oszlói tőzsdén, vagy valahol ott akarják, itt is van, hogy a Harmony Chain-t az Oslo Stock Exchange-en, oszlói tőzsdén akarták elindítani, de postpone, tehát eltolták, még nem lehet a részvényekbe befektetni. Tőzsdén a Harmony Chain-be, és akkor milyen ASIC-ot, mekkora újítást fognak ők hozni? A vállalat annak van a közepén, hogy egy dupla célú mesterséges intelligenciát fejleszten, és egy algoritmust, az ASIC szuperkompjúter mikrocsipet. És mit fog tudni ez a szuperkompjúter mikrocsip? Úgy akarják összerakni, hogy a bányászás ezen keresztül a 300-500%-a hatékonyabban tudjon bányászni, energiafelhasználás szinten, mint a jelenlegi skriptek, amik futnak, a jelenlegi bányász technológiák. És hát annyi, hogy ezt már elkezdtem kicsit sárgázni, mert csak két, nagyon messze van azért. 2022 végére fogják majd talán tudni kifejleszteni ezt, amit terveznek, hogy kifejlesztenek. És azt mondják, hogy elvileg akkor 2 éven belül vissza fogja termelni majd az árát. Viszont csak Litecoint lehet, kifejezetten Litecoint lehet majd bányászni, csak ezekkel a bányászgépekkel, az energiatakarékos bányászgépekkel. Hogyha a kutatások és a fejlesztések jól mennek, akkor 2023 is van, 2022-2023-ra jöhetnek ki ezekkel a csipekkel. A startup cég, igen, úgy gondolják, hogy ők lesznek a legjövedelmezőbb bányász gépgyártó cég, amikor kijönnek a piacra majd 2022-23-ba. Ha a prototípus gyártás jól sikerül, akkor a nagyszabású
hogy is már, a szállításokat, a gépek szállítását 2022-2023, hát már második fél évébe, gondolom ez azt jelenti, ha kezdik majd meg. A standardekhez. Jaj, az a lényeg, igen, hogy és akkor 9-12 hónappal hamarabb kell már fizetni, meg előre meg kell vásárolni, előre kell fizetni majd ezekért a bányász gépekért, ahogy a piacon a többi résznél is, a Bitmainnél is, az S19-esért is tudom, és én fél évvel, éve hamarabb kell már befizetni, meg jelentkezni, hogy majd egy fél év múlva kaphasson bányász gépet az ember. És azt mondják, hogy ez lesz a legjövedelmezőbb szuperkomputer bányászgép a világ szinten, hogyha ki tudnak ezzel jönni. És 2 év alatt meg fog térülni, és ez mindenképp egy bullish sign, egy bika jel azzal kapcsolatban, hogy ez a nagy, hatalmas norvég befektetési alap, ő is belépett a kriptovaluták digitális vagyontárgyak területére, és az egyik legjobb, leginkább tisztelt befektetési alap közé tartoznak világszinten. Úgyhogy ez érdekes lesz mindenképp, gondolom majd lesz több cikk is róla, hogyha komolyabban elindultak, illetve már akár az oszlói tőzsdén is bele lehet fektetni ebbe a részvényükbe, vagy akár még kriptó is lesz a hátterébe. Na de nézzük is tovább, 2 rövidke kis hír van még a végére, itt talán nem is jelöltem ki mást. A Valkyr! Igen, ő is ETF-et ad ki, de úgy ad ki ETF-et, hogy már megint nem Bitcoin ETF-et, mert ezt az USA-ban még nem hagyják jóvá, hanem olyan ETF-et, tőzsdén kereskedhető alapot, amit ahogy a JP Morgan is csinálta, hogy a Bitcoinba fektető cégekre épülő befektetési alap. Tehát magához a Bitcoinhoz semmi köze nincs, azt fogják figyelgetni ők is, hogy a Bitcoinba fektető cégeknek a piaci értéke meg a tőzsdei részvénye hogy változik. És itt írják, hogy hasonlóan a JP Morganhez, ott csináltak egy kosarat, amiben megadták a JP Morgannél, hogy akkor melyik mondjuk a MicroStrategy mennyit, 18 vagy 20%-at ér a kosárba, és így az összes többi céget, akik Bitcoinbe fektettek. Miközben a Valkyrnél ilyen nincs, ők meg se adják a cégeknek a neveit, hogy miket tartalmaz a kosaruk, úgymond. Ők azt mondják, hogy majd amit bedobálnak az emberek, befektetnek ebbe az ETF-be, azokból ők olyasmivel fognak fektetni, hogy például Bitcoin kereskedelmi platformokba, vagy váltókba, Bitcoin bányász cégekbe, Bitcoin, nem is tudom, tartó cégekbe, Bitcoin digitális pénztárca gyártó cégekbe fognak fektetni, olyan cégekbe, akik gyorsítják a Bitcoin fizetéseket, olyan cégekbe, amik technológiát biztosítanak a kriptopiacra. Minden, ami Bitcoin ekoszisztémára alapul, és segíti a Bitcoinnak az ekoszisztémáját, meg a blokkláncát, ilyen cégekbe fognak befektetni abból, amiket az emberek befektetnek ebbe az ETF-be, a cég, a Valkyr, meg ilyen cégekbe fog tovább befektetni. Bitcoinnal a háttérben rendelkező cégekbe, illetve akik fejlesztik a Bitcoint. A technológia, ami támogatja a Bitcoin ekoszisztémáját, az még új. A rizikók, és akkor ők is elmondják, hogy a rizikók ezekkel kapcsolatban azok magasak, bármikor egy nagy csökkenés vagy zuhanás a piacon, meg ez az, erre fel kell készülni, úgyhogy ők is levédik itt a végén magukat. Na de nézzük is az utolsó cikk, ez meg aztán itt tényleg semmit nem jelent. A Ripple-nek, megint még rosszabb a Ripple-nek. Most, hogy még a MoneyGram-mal is volt erről egy cikk egy pár hete, hogy a MoneyGram is megszüntette a kapcsolatát a Ripple-lel, hogy így perelik a Ripple-t, meg minden. És akkor most annyi, hogy a Ripple pénzelte a MoneyGram-et is, de akkor kivette, most már szétváltak útjaik kávé, ez a lényeg, a MoneyGram-mel is a Ripple-nek, úgyhogy a Ripple-t látjuk is, hogy nem csak a napi, de még a heti ármozgása is negatívba volt mind a kettő, úgyhogy a Ripple-t még mindig nem ajánlom, ahogy 3 hónapja nem ajánlom már senkinek. Na de el is értünk a végére, nem tudom, jaj jó, azért nem lett olyan hosszú, vagy majd meglátjuk. És akkor nézzünk egy hőmérsékletet, mert igen, felhőzet volt a vége, ezt csapadékot is mutattam már utóbbi napokban. Úgyhogy nézzük meg, hogy fog mozogni a hőmérséklet az elkövetkező napokban, lőjünk be mondjuk egy delet. És akkor azt mondja, hogy kezdjük is, mindenki nézze meg, hogy hol van, és akkor indul a vonat. Ez itt vasárnap, hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek, szombat és vasárnap. Hát nem, hogy felhős, de hideg is lesz. Tényleg ez a tegnap is, ahogy mondtam, hogy nyomokban napsütést tartalmazhat meg.
nyomok be egy kis 15 fokot is, de inkább ezek az 5 fokok, 10 fokok lesznek még délbe is, nem lesz túl meleg, meg felhős idő lesz az elkövetkezendő hétben, nagyon úgy tűnik. Köszi szépen, hogy meghallgattatok, holnap ismét jövök a friss hírekkel, további szép estét mindenkinek, sziasztok!